Sziasztok, én Laci vagyok, és ez itt a Game Geek. Itt az újabb heti adag, fogyasszátok felelősséggel! Most egy picit rendhagyóbb tartalomjegyzéket láthatok, ugyanis most nem a híradót osztottuk szét három fontos részre, hanem három videót emeltünk ki nektek, amit érdemes megnézni a héten. Érdemes megnézni a Rainbow Six Siege új videóját, hiszen 40 percen keresztül nézhetjük a két csapat játékát. Így sokkal többet láthatunk a gameplayből, és végre jobban megértetjük a játék mechanikáját is. Szerintünk az utóbbi év egyik legjobb co-op játéka lesz, majd ha megjelenik. Gyerekek, nem tudtam, mi hiányzik az életemből, de most már megtaláltam. Medve, kecske, kő. Fulladás szimulátor, de most már itt a kedvencünk, a macska szimulátor. Hát kicsit parkour, kicsit purpur, meg minden, de kurva jó, próbáljátok ki. Az egyetlen pozitívuma az, hogy az Unreal 4 motorját használja. A harmadik videó, amit szerintünk érdemes megnézni, a League of Legends új hype-olása. Ha a videó nem is lett volna jó, akkor is a marketing csoportot kitüntetik, de eszméletlen jó lett a videó, úgyhogy tényleg érdemes megnézni. Képzeljétek el, ráhangolódhat mindenki, aki nem ismeri a játékot, még az is, mint minifilm értékelni fogja. Ott vannak benne a hősök, ott vannak benne a szuper spellek, amit mindenki ismerhet, aki már játszik a játékkal, de a videó teljesen elérte a célját, megnézed, és kíváncsi leszel arra, hogy mi van emögött. Azért, hogy igazi híreket is említsünk, gyorsan a legjobbakat átnézzük együtt. Tartsatok velünk! A legutóbbi Alien játék szörnyű lett. Szerencsére az újnál, az Isolationnél visszaálltak a horror stílusra, és a videók alapján ezt el is érték. Az előrendelőknek most két extra küldetést fog tartalmazni a csomag, amiben a régi klasszikus szereplők fognak játszani. A klasszikus szereplők... Figyelj csak, Chris, ki volt az a klasszikus női főszereplő az Alien filmben? Ellen Ripley. Kösz! Benne lesz Ellen Ripley is, és őt alakíthatjuk az egyik küldetésben. A YouPorn a saját hivatalos oldalán twittelte azt, hogy mi lenne, srácok, hogyha beszállnánk az e-sport támogatásba. Hát, el kéne ezt képzelni valahogy. Szerintetek ez hogy lehet? Ezt azért nem tartjuk valószínűsíthetőnek, hiszen egy fiataloknak szóló rendezvényen nem lehet 18 pluszos terméket reklámozni. Ezért nincs ott alkohol, ezért nincs ott cigi, és ezért nincs ott a pornó se. Ahhoz a médiumnak is 18 pluszos tartalomnak kéne lennie. Ez persze mind miattunk a fiatalok védelmében van. Képzeljétek el, hogy egy e-sport rendezvényen csak 18 pluszos embereket engednének be. Mennyi lenne a nézettség? Vagy ha a szünetekben csak pornójeleneteket adnának le, akkor mekkorát nőne a nézettség? Elképzeltük azt, hogy például egy profi e-sport világbajnokságot támogatna a YouPorn. Képzeljétek el, hogy a szünetekben felvilágosító órát tartanának a közönségnek, a bátrabbaknak kurzust is. Hollywood is egyre többet nyit a gamerek felé. Mostanában készül Adam Sandler új vígjátéka, a Pixels. Ebben a filmben New Yorkot támadják meg a régi retro játékok. Pac-Man, meg Donkey Kong, meg stb. Ilyenek. Ahhoz, hogy a világ megmeneküljön, egy hardcore gamerekből álló csapatot raktak össze, amiben Adam Sandler is szerepel persze, hogy legyőzzék az szörnyeket. Nemrég volt a Comic Con, elárasztanak minket az adaptációkkal, ugyanis újra megcsinálják a Hitman filmet, ugyanígy Agent 47, kell a pénz. Találkozhattunk a Blizzard standjával is, és megtudhattunk egy dolgot, amit lassabban csinál a Blizzard, mint a játékfejlesztés. Az pedig a filmkészítés, hiszen már legalább 5 éve dolgoznak a Warcraft filmben, de most már jutottunk odáig, hogy van egy hivatalos logó. Meg igaz, persze azért egy-két dolgot elértek, de eszméletlen lassan halad a film. A Comic-Conon találkozhattunk relikviákkal, kim volt a Dragon's Sword, a Lion's Shield és egy-két szuper cucc, de a filmről azért sokat nem tudtunk meg. A Stalker igazán... Na jó, mit akarok elmondani? Azt, hogy kurva sok pénzt keresnek az orosz fronton, mert imádták az oroszok, és a Stalker játék megjelenése után alakult ki az összes, hogy igény van a Daisy-re, az ilyenekre, az apokalipszis... Igazából az apokalipszikus... Az első posztakor... Posztapokaliptikus játék. A Stalker volt az első igazán egy posztapokaliptikus játék, ami így be is jött az embereknek. Ezek után jöttek rá a kiadók is, a készítők és mindenki más is, hogy igény van erre, és akkor szépen lassan tudjuk, hogy mi történt. Ezért van hatalmas harc, hogy ki a Stalker utódja. Ugyanis a stúdió feloszlott, és ahol mászkáltak az emberek, az egyik a Servarium, a másik az Örió. Az egyiket támogatja Putyin, a másikat nem. Egy nyílt levélben Putyin arról beszélt, hogy a kislánya beszélt már erről a Stalker utódja játékról, ez bizony az Örió, amelyben azt mondta, hogy apa, ez kurva jó ez a játék, és már a Stalker is kurva jó volt, úgyhogy ez Putyin gyorsan meg is írta, hogy igen, ő ennek nagyon örül, hogy az emberek a játékokba fejtik ki az agressziójukat, és nem háborúkat kezdeményeznek, érted? Ja, szerintünk is azért jók az ilyen játékok, hogy le lehet vezetni a agresszivitást, nem kell háborút kezdeményezni, lövöldözni, rakétákat lőni, meg ilyenek. Ha tetszett ez a videó, iratkozzatok fel a csatornánkra, dobjatok egy kommentet, vagy keressetek minket a Facebookon. Az előző héten is voltak híreink, nézzétek meg a régebbi heti adagunkat, vagy az International összefoglalóját. Sziasztok! Igaz, még a jövőben fog megjelenni,
Fasz meg!